A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép jó estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Nos, folytatjuk azt a sorozatunkat, amelyekben megismerhetik a Magyarország legkedveltebb sportriportereinek életét, akik valamilyen szinten és módon kötődnek Székesfehérvárhoz is. Vendégem Somos Ákos. Szervusz, örülök, szia, hogy itt vagy velünk. Köszönöm a lehetőséget. No, hát Zolival már nagyon sokat beszélgettünk a kezdetekről, a töpörtyű korotokról, amikor, ugye ő elmondta, de te is erősítsd meg, hogy kicsit mások voltak, mint általában a gyerekek, hiszen mindent közvetítettek. Nem voltunk mi mások, mint a többi gyerek akkoriban. Nyilván, hogy a mából visszanézve már annyira furcsa mindenbe belegondolni, hogy az ember 40 évvel ezelőtt a saját gyerekkorát mivel töltötte, hiszen a mai gyerekeknek már egészen más a világ. Nekünk ugye tulajdonképpen technikai fejlődés szintjén, ahol akkor tartott ugye a tömegkommunikáció, nem voltak olyan lehetőségeink, mint a maiaknak. Tehát mi vagy néztük a tévét a családdal, vagy magunk játszottunk. És hát valóban az Olival, mivel mi ikrek voltunk, együtt nőttük fel, nekünk ugye volt egy olyan nagy esélyünk, hogy mi ketten együtt bármilyet meg tudunk teremteni, és így közösen tudunk játszani. És ezt mi mindig is megtettük, nem csak sporttal kapcsolatban, mi a Partizán filmektől kezdve a Táncdal Fesztiválig, amit a tévében látunk, mi mindent eljátszottunk utána a gyerekszoba padlóján a saját kis játékállatainkkal. De hát nyilván az egyik legfontosabb elfoglaltság az a különböző saját magunk által játszott foci meccseknek a közvetítése volt. Ugye apánk vitte minket először meccsre még óvodából, és hát aztán ez valahogy így az egész életünket meghatározta később. Ismerve a közelmúltadat és a jelenedet, illetve a jövődet, az ember azt gondolná, hogy az Isten is irodalmárnak teremtett. Ez ugye a középiskolában ez egyértelmű volt, annál is inkább, hiszen az egyetemre is magyar szakra jártál. És hogy lett ebből sportriporterség? Sokáig nem derült ez ki. Az, hogy nekem a szüleim tanárok voltak, illetve édesanyám magyar tanár volt, és nagyon, tehát mi már gyerekkorunk óta a versek bűvöletében nőttünk fel, ez valóban egyszerűen kialakított bennünk egy ilyen fogalmazás készséget. Mi nagyon hamar megtanultunk olvasni az Olival, tehát mi már általános iskolában úgy mentünk, hogy tudtunk folyékonyan olvasni. Többet olvastunk egy picit talán, mint a osztálytársaink többsége, többet is beszéltünk órán is, ezt ugye nem mindenki szerette. Úgyhogy valóban volt egy ilyen irányultság, de most az irodalmár, az, én nem gondoltam soha, hogy irodalmár leszek, én magyar tanár akartam lenni egy időben a szülői mintára. És illetve színész, ugye ez volt a másik régi elképzelés, hogy majd én színész leszek, amikor először kell lerajzolni Gárdai Magdi néninél egy rajzszakörön általános iskolában, hogy csinálj egy rajzot arról, hogy te mi szerettél lenni, és én lerajzoltam egy színészt, aki ott szaval a színpadon. Tehát, és ezek így milyen felváltva, tehát én gimnáziumban mindent kiéltem, amit lehetett, színjátszóztam, verseket írtam, elmentem a színművészetére, nem vettek föl, tehát mindent kipróbáltam. És aztán furcsa módon a sportriporterség, mint lehetőség, az meg akkor jött, amikor igazából már úgy nézett, hogy teljesen másfelé. Igen, hiszen 25 esztendős voltál a sportriporter kerestetik idején, Gyárfás Tamás legendás időszakában, és nyertél. Ez egyébként, ez meghatározta később a pályádat mindenképpen? Tehát eleve elrendelés volt, hogy most már akkor semmi más? Mert hogy a nem. Semmi más sem igaz bizonyos értelemben, hadd mondjam, hiszen az irodalom, illetve a színház, az megmaradt neked. Jó, hát szóval menjünk sorba, úgy volt, hogy ott voltam az egyetemen, ahol volt egy saját irodalmi színpadunk, volt egy újság, amit írtunk, éltük az egyetemistáknak a felhőtlen boldog életét, és aztán igen, 1995-ben az akkori nap
tévé talán, ami akkor még egy ilyen kábel, még nem volt a kereskedelmi tévék, de ez már ilyen, félig meddig ilyen kábel csatornaként működött, meghirdetett egy sportriporter kerestetik vetélkedőt, valóban a Gyárfás Tamás volt ugyebár akkor a Nap TV-nek a tulajdonosa, és hát ott elindultunk az Olival, mert az első perctől kezdve éreztük, hogy ez egy nagyon jó buli, tehát most egyetemisták vagyunk, simán belefér, semmi nem múlik rajta. Föl kellett menni Pesten, az Angol utcába volt a stúdió, ott voltak, mit tudom, hetente volt, vagy két hetente volt egy-egy forduló, és akkor ott a akkori neves magyar sportújságírásnak a nagyjai zsűriztek. Tehát ilyen gyakorlatok voltak, hogy alá kellett mondani egy közvetítést, meg interjút kellett készíteni. Na és hát ugye ez ilyen lelkes egyetemista beugróként azért kiderült, hogy ez nekünk elég jól megy, elég hamar el is könyveltek ott minket, mint a verseny nagy favoritjait. És aztán amikor vége lett ennek, és hát valóban megnyertem a döntőt, de azért hozzáteszem, hogy nem én voltam okvetlenül ott a legjobb, csak hát valahogy ez így vetélkedő, egy nagy műsor, a vége az már iszonyatosan fárasztó volt, ott aztán valahogy szerencsével, meg mindenféle körülményeknek köszönhetően, akkor hát annyiban mi valóban determinált, hogy innentől kezdve legalább úgy valamennyire ismerték a nevünket, tudták, hogy itt van ez a két somos gyerek, ezeket alkalmasint lehet használni erre-arra. És mivel én akkor még Pécsen folytattam az egyetemet, és a Telesportnak akkor volt ez a Gól című műsora, ami az NB1-es meccseknek az összefoglalója volt, ugye minden hétvégén, ezért a Knézi Jenő nekem, meg tulajdonképpen nekem, meg az Olinak adott ilyen lehetőséget, hogy én a pécsi meccseket kommentálhattam ott ezekbe a kis 5 perces vagy 3 perces összefoglalókba, az Oli meg többnyire itt Fehérváron, mert ő akkor már itthon volt a Vidinek a meccseit. És ez volt tulajdonképpen az első ilyen lépés, de a Telesportban, ami akkor azért még abszolút ugye a csúcsa volt ennek a szakmának, mondom még egyszer, kereskedelmi tévék még nem léteztek, tehát minden sport, ami lényeges volt, az mind az MTV-n volt. Oda mi nem kerültünk be, és őszintén szóval én olyan nagyon nem is ambicionáltam ezt, tehát én benne mindig volt egy kis bátortalanság, úgyhogy elkezdtem itt Fehérváron dolgozni, ahogy végeztem az egyetemen, a helyi médiában, Fehérvár TV-ben, Vörös Marti Rádióban, meg hát a nagyon szép emlékű Reflex Rádióban, nem tudom, mert csak az idősebbek emlékeznek már rá. És én itt nagyon jól éreztem magam, tehát nem mondom azt, hogy egyenes út vezetett a sportmédiához. De eljött az a pillanat. A Duna Televíziónak köszönhetően. Tehát én azt gondolom, hogy akkor mindenki felkapta a fejét, hiszen egyrészt kiszélesedett a látóköre mindenkinek, aki kedvelte a sportot, tehát hogy az M1-en kívül a Duna TV is azért előszeretettel nagy világversenyeket elkezdett közvetíteni, és viszonylag gyorsan rátok került a sor, hiszen azért a tehetség ilyen értelemben sem hazudik, mert azért elindultatok az úton. Volt egyébként akkoriban kedvenc sportágad, vagy ugye, mert számtalanszor megjegyzett, hogy a labdarúgás az, amit mindig mindenki néz, függetlenül attól, hogy milyen szinten van, és hát óhatatlanul is a sportriporterek közül is a legtöbben a labdarúgással kezdik. De a 90-es évek végéről, meg a 2000-es évek elejéről beszélünk, és itt Fehérváron akkor ugyebár a kosárlabda volt az abszolút megkerülhetetlen kedvenc, bele zúdultunk mi is ebbe, ugye az Alba Kompnak akkor volt az első nagy korszaka, igen, amikor Dávid Kornélék megnyerték 3-szor egymás után a bajnokságot, ez óriási élmény volt, és persze akkor ezt nagyon szerettük. Csak hát itt már ugye ketté kellett választani azt, hogy én fehérváriként kinek szurkolok, illetve amikor elkezdtem a Duna TV újjáalakult sportosztályán Sulek Csaba hívására dolgozni, annak már ehhez nem volt semmi köze, tehát ott már ezt igazából le is kellett vetkőzni. De az biztos, hogy nekem a fehérvári kötődésem és a fehérvári sporthoz, főleg a kosarasokhoz, meg a hokisokhoz, meg a focistákhoz való vonzódás az nagyon sokáig megvolt. De hát valahogy ez is a dolgok rendje, tehát az ember helyi, lelkes helyi szurkolóból aztán lesz lelkes helyi újságíró, és hogyha mint nekem úgy adódik, hogy lehet egy országos médiánál, akkor pedig ezen valahogy egy idő után túl kell lépni. Zárójelben megjegyzem, hogy én egyébként sokszor irigyeltem titeket, akik itt a fehérvári médiában a vállalható
elfogultsággal és lelkesedéssel viszonyulhattok a helyi sporthoz. Én meg ugye, hogyha nagy ritkán mondjuk akár a Duna TV-ben fehérvári csapatot kellett, hogy közvetítsek, akkor kínosan kellett arra ügyelni, hogy még véletlenül se tűnjön úgy, mint hogyha szurkolnék. Nyilván a nézők ezt nem mindig így érezték. Úgyhogy aztán így alakult, és aztán ugye szintén a Sulek Csaba volt az, aki a Duna TV főszerkesztői posztjáról, sportszerkesztői posztjáról átkerült a Magyar Televízió telesportjának az élére, és ő hívott át engem oda. És hát tulajdonképpen nekem ez a sportriporteri vagy sportújságírói karrierem, ez ott lett egy kicsit nagyobb fordulatszámom, mert ott már egészen más jellegű feladatok voltak. Tehát íve lett a pályádnak, pályátoknak, hiszen akkor jöttek már a későbbi időszakban a világbajnokságok, Európa-bajnokságok, és mindennek a csúcsa az olimpiák. Melyek azok, amelyekre leginkább szívesen, tudom, hogy ez holnap reggelig is tartana, azok a pillanatok, hiszen azért, ha visszaemlékszünk, fantasztikus magyar sikereknek lehettél közvetlenül részese, hogy te hangodon hallhattuk olyan csodákat, amiket mi ugye a helyszínen elképzelni sem tudunk. Igen, hát ugye 2004-ben az athéni olimpián voltunk először az Olival, de akkor még úgy, hogy még a Duna TV-nél dolgoztunk, csak Vitrai Tamás, aki akkor volt ismét a sportfőszerkesztő a Telesportnál, kölcsönkért minket, hogy ott segítsünk az ő csapatában, és úgy volt, hogy mi tulajdonképpen ilyen alkalmi emberek leszünk, ahova lehet oda majd küldenek minket interjúkat készíteni, hogy legyen elég ember mindenhova, de aztán egy egészen elképesztő szerencse vagy véletlen folytán azt mondták nekem az olimpia előtt, hogy ha le sportlövészetből kell valamikor majd időnként oda kapcsolni, azt csináld te, mert az az ember, aki lett volna, az lemaradt végül az olimpiáról, és akkor valami autóbuszon, valami tréningre hozzafelé tartva mondta Komlósi Gábor, hogy nem akarsz lövészetet? Mondtam, hogy hát életemben nem csináltam, azt sem tudom, hogy néz ki, de hogy... És akkor elmentem a Hammer Lászlóhoz, aki a szövetségkapitány volt, hogy olimpiai bajnok, hogy gyors talpalon készítsen fel, hogy ha 2 percre oda kell kapcsolni, és éppen egy pisztolyos ebbet látunk, akkor mit kell elmondani. Ő elmondta az összes számról a legfontosabb tudnivalókat. És mit ad Isten, 2004-ben egyszer csak szóltak délelőtt, hogy az Igali Diana bejutott a döntőbe, úgyhogy élőben közvetített, és megnyert az olimpiát, és úgy lettem egy olimpiai aranyérem közvetítője, hogy egy hónappal azelőtt azt se tudtam, hogy egy sportlövészet az micsoda. Tehát ilyen szempontból ez egy elképesztő szerencse volt. És kicsit egyébként én a mai napig úgy vagyok ezzel, és ezt mondtam is már talán neked is máskor is, hogy nem szabad ezt a dolgot túldimenzionálni, tehát a mi munkánk, én nekem igazából a sportriporteri munka egy olimpián olyan értelemben szakmailag volt mindig élmény, hogy az fantasztikus volt látni, hogy micsoda elképesztő apparátus dolgozik ott. Tehát egy nemzetközi televíziós központban, egy International Broadcasting Centerben, az IBC-ben dolgozni, az olyan, mintha egy hónapig a világ egyik legnagyobb multinacionális cégénél lennél, egy hatalmas nagy, akkora hodály, mint itt mit tudom én, 3 Tesco-t egymásra tennének, és ott ugye a világ összes jelentős televíziós állomásának a stúdiója ott be van rendezve, és te onnan, logisztikailag onnan van megszervezve, hogy mikor, hova menjél, mit mondjál alá, milyen anyagot csinált, ez szakmailag nagyon izgalmas. Sokkal izgalmasabb ugye, mint az év többi részében ülni a szabadságtéren egy kis alámondóba és mondani az 1 perces anyagokat. Tehát nekem ez ilyen szempontból van nagy élmény. Olyan szempontból is nyilván nagy élmény, hogy kimész egy olimpián, egy kosárcsarnokba, és a világ legnagyobb sztárjait látod, így van. Kéz, vagy arc közelből. És hát az a része pedig, hogy te közvetíthetsz mondjuk magyar sikereket, az meg tényleg már csak a habatortán, mert ahhoz olyan fokú szerencse is kell, ha nekem nem mondja azt a Sulek Csaba, amikor 2006-ban átmentem az MTV-hez, hogy közvetíts te a kajakkenu EB-t, mert akkor éppen nem volt rá ember, és aztán enyém lett ez a sportág, és tudjuk, hogy a kajakkenu az minden olimpián várható, hogy lesz valami, tehát hogy így nem azt gondolom, hogy ez nekem a marha nagy személyes érdemem lett volna. Nyilván az nagyon jó volt, hogy abban az időszakban én a kajakkenusokkal nagyon sokat voltam együtt. Minden versenyre együtt mentünk, ismertem őket, láttam, hogyan készülnek. Nem merném azt mondani, hogy én szakmailag nagyon otthon voltam a kajakkenuban.
De mire eljött az az pillanat, hogy tudtam, hogy nekem egy olimpián oda kell ülnöm élő egyenes adásban közvetíteni, addigra már nem adtak el. Tehát addigra már azért nyilván ismertem őket. És hát Pekingben pedig 2008-ban megadatott az, hogy már úgy közvetíthettem egy olimpiai sikert, hogy gyakorlatilag készültem rá. Tehát az nem váratlan volt, nem a semmiből jött. A Hajda Attilának, illetve a Kovács Kati Jani Statasa párosnak az aranyérmét. De hát ez is olyan, hogy bárki közvetíthette volna. Tehát egy magyar olimpiai aranyéremnél nem tudsz rossz lenni, nem tudsz hibázni. Nyilvánvaló. Mint ahogy egy labdarúgó VB-n sem. Tehát és közben volt ugye a labdarúgó VB, tehát az pedig ugye az olimpia mellett a sporták csúcsa is, de a sport csúcsa is. És azért Dél-Afrikában azért az egy más világ. Hogy kell felkészülni? Ugye a futball az a génjeidben hordoztad, bizonyos értelemben, ha visszatérünk arra, hogy hát, már... Én nem hordoztam a génjeimben a futballt, hát, mert sose fociztam versenyszerűen. Nem úgy értem, hiszen már gombfocit is közvetítettél, ja, hát igen, arra igen. Gondolok. Hogy kell felkészülni egy futball VB-re? Hát ez most megint olyan, hogy visszamegyünk 12 évet az időben. 12 évvel ezelőtt egy ilyen középkori állapotok voltak a mai technikai lehetőségekhez képest. Mi még úgy készültünk, hogy kézi könyveket lapozgattunk, és hát igen, már voltak internetes adatbázisok, de hát még messze nem ezen a mai szinten. Tehát ma egy nyilván borzasztóan kemény meló, ha azt mondják neked, hogy most nem tudom, hasamra ütök, le kell közvetítened egy japán-honduras válogatott meccset. Nyilván az embernek nem ez mondjuk az álma, de azt mondja, hogy hát jó, hát 18 olyan helyet találj, 18 olyan oldalt, vagy portált, vagy blogot, vagy szakvizét találok az interneten, ahol meg tudok nézni mindent róla. Na most egy foci VB-n, akkor még 2010-ben azért ez a fajta irgalmatlan mennyiségű adatbázis nem létezett, már nyilván sokkal jobb volt a helyzet, mint a 20. században, de azt is hozzá kell venni, hogy nekünk ez a futball VB, amin én voltam az egyetlen, ez egy ilyen monstre elképesztő rohanás volt. A csoportkörben közvetítettem meccseket, és akkor összesen hárman voltunk gyakorlatilag az összes meccsre, a Zolival és az Egri Viktor kollégámmal, és hát gyakorlatilag minden nap közvetíteni kellett. Tehát elmész Johannesburgba, utána elmész Fokvárosba, utána elmész nem tudom én hova közvetíteni, úgyhogy közben utazol is, és már ahogy befejezted az egyiket, már készülsz a másikra, olyan fajta kemény, nem azt mondom, hogy stressz, de hát azért egy nagyon pörgős munka, hogy igazából csak azt érzed belőle, hogy valahogy túl akarsz lenni rajta. Tehát ilyen szempontból nyilván a helyi élmény az azért óriási, főleg amikor a szurkolókkal találkozol, de hát azért ez nem egy olyan, mint hogyha valaki nyaralni megy el. Nyilvánvaló, de viszont megerősítést jelent, mondom én, ahogy a futball EB 2008-ban ott voltatok, szintén ugyanezzel a csapattal kiegészítve Gundel Takács Gáborral, azért egy labdarúgó EB is, azt mondom, hogy ilyen értelemben a sportkommentátori csúcs bizonyos értelemben. Hát olyan értelemben mindenképpen, hogy az ismertséget tekintve ez alap, tehát nagyon... Azért nem véletlen, hogy az összes kollégám közvetíteni szeretne, tehát én nem nagyon ismerek olyan sportriportert, akinek az az álma, hogy ő híradóanyagokat készítsen, és azzal pedig egyébként mondjuk nem is híradó, de még a Duna TV-nél mi nagyszerű kisfilmeket, magazinokat, riportokat csináltunk, amik szerintem a maguk idejében nagyon értékesek voltak, de hogyha arról van szó, hogy kit hogyan ismernek, mint sportriportert, akkor ez főleg a sporttelevíziók elindulása óta gyakorlatilag ezen mérik, hiszen akinek rendszeresen hallják a hangját, akit rendszeresen látnak a stúdióban, azt ismerik, azt azonosítják be ezzel a szakmával. Nyilván ez nagy felelősség is, nyilván bele is lehet egy kicsit fásulni talán, hiszen nem mindig sikereket kell közvetíteni. Nem arról van szó, oda kell ülni a 170. Premier League meccsre is leközvetíteni, ami lehet, hogy éppenséggel nem a csúcs lesz, de hát tény, hogy ez a munka, ez ilyen. Mennyiben változtatta meg a szakmai életedet a sporttelevíziók megjelenése? Én nekem meg kellett tanulnom gyakorlatilag egy teljesen újfajta metódust, mert amikor még az országos tévénél dolgoztam, a Magyar Televízióban, vagy a Duna TV-ben, ott ugye egy közvetítés azért többnyire egy helyszíni közvetítés volt, annak minden
bonyolult logisztikájával együtt, és hát a sporttelevíziók pedig ugye a döntő többségükben úgynevezett off-tube közvetítéseket igen. csinálnak, tehát itthonról, monitorról közvetítik Premier a meccseket. Premier League, stb. Így van, és én 2012-ben, amikor még a sportklub azóta már megszűnt televízióban kezdtem el olasz és francia meccseket közvetíteni, ott volt először, hogy én rendszeresen monitorról hétről hétre ezt közvetítettem, úgyhogy ez egy olyan rész a dolognak szakmailag, amit tényleg meg kell tanulni, és meg kell szokni, és látom, meg hallom is sokszor kollégákon, akik most szoknak ebbe bele, hogy azért mennyit képesek változni és fejlődni, és ezzel nyilván én is ugyanígy vagyok, hogy nem biztos, hogy nagyon szívesen visszahallgatnám egy 10 évvel ezelőtti közvetítésemet, hogy nyilván van egy rutin, amit abszolút meg kell szerezni hozzá, de ha az már megvan, akkor viszont tulajdonképpen az ember már nagyot nem tud hibázni. Az segít az irodalmi léted valamelyest? Hiszen tudjuk, majd ide elérünk valamilyen szinten, hogy most János Ütészt is tudnál közvetíteni, meg Toldiról nem is beszélve. Hát a szókincs és a kifejezés mód az nagyon fontos egy riporternél. Ugye ne felejtsük el, hogy mi élőben beszélünk. Ugye a legnagyobb szépsége, meg a legnagyobb nehézsége is ennek a munkának az, hogy úgy, mint most, ahogy veled beszélgetek, hogy itt kell megszülni a szavakat. Nincs leírva semmi. Nem tudhatod, hogy a következő másodpercben mi fog történni, de bármi történik neked, azt lehetőleg egyedi módon, színesen, tartalmasan kell megfogalmaznod. Úgyhogy nyilván az, aki sokat olvas, akinek a beszédkészsége változatos, aki szépen tud artikulálni, az azért előnyben van ilyen szempontból. Ugyanakkor ez is olyan dolog, hogy a nézőt az érdekli, amit lát. Kilőtte a gólt, kiadta be a labdát, kivezet, nyere a csapatom. Nem biztos, hogy ő arra kíváncsi, hogy a riporter az milyen tirádákat tesz ehhez még hozzá. A mi szerepünk az egy pótcselekvés, ezt sokszor mondtam már. Mi azért vagyunk ott, hogy ne idegesítsük annyira a nézőt, hogy lekapcsoljat, adjunk valami információt, de véletlenül se gondoljuk azt, hogy mi vagyunk a főszereplők. Azért nyilván a színházi és az írói háttere sokat segít benne. Itt én kigyűjtöttem, írtál erről egyébként egy csodát, a túlizgulóst, a túlszurkolóst, a túlszakmázott és a túlpatetikust is leírtad, mármint ahogy milyennek az ilyen riporterek. Tehát ez így van, ez paródia, viszont valóságos, mert azért tetten érhető, ha odafigyelünk ennek tükrében egy-egy közvetítésre. Mennyit segít egyébként az irodalom és a színház abban, hogy olyan szinten közvetíts, egészen különleges módon azért tegyük hozzá? A színháznak szerintem ehhez igazából nem nagyon van köze, az egy egészen más kifejezési forma. Az irodalomnak a nyelven keresztül van nyilván köze hozzá, tehát most már nem gondolom azt, már elég régóta nem gondolom azt egyébként, hogy sajnos a televíziónak mondjuk ilyen népnevelői funkciója létezhet, mert ma már gyakorlatilag a televízió az kizárólag a szórakoztatásról szól. Úgyhogy egy sportriporternek sem lehet az a küldetése, hogy ő az embereket valamilyen módon tanítsa, mert azt mondják, lekapcsolják, vagy leveszik a hangot, hogy miért kell, mit kell itt állandóan ilyen meg olyan idézeteket citálni, vagy okoskodni. Amiben nyilván segít, az mondom még egyszer ez, hogy az ember megtanul kifejezni dolgokat, megtanul, tehát fokozni, megtanul, tehát egy picit, tehát hogy mondjam ezt, volt egy meccs, amire nagyon emlékszem, egy Manchester United Arsenal meccset közvetítettem néhány évvel ezelőtt már a Spilleren, és a United kapusa De Gea azon a meccsen megdöntötte a Premier League rekordot az egy meccsen bemutatott védések számát tekintve. Tehát elképesztő volt, amit csinált, mindent kivédett. És ott például úgy utólag visszanézve azt, vagy egyszer visszahallgattam valamennyit belőle, akkor arra büszke voltam, hogy mondjuk a 9. bravúrjánál tudtam valahogy kicsit mást mondani, vagy tudtam kicsit éreztetni, hogy ez mennyivel több már, mint ami eddig volt. Hogy egy ilyet az ember, hogy ne mondja el azt 50-szer is, hogy fantasztikus, vagy nem mindenre azt mondja, hogy ez hihetetlen, hanem próbáljon valahogy egy picit, ha már egy ilyen teljesítményt lát, ami nem mindennapi. Szóval ebben lehet, hogy egy picit segít, de mondom, annyira a pillanat műve az egész, és annyira tudni kell ott azonnal reagálni, hogy nem
nem okvetlenül segíti az előre bekészített paneleket ez a műfaj. Ez nem az a műfaj. Az inkább az írott sajtó. Mire készülsz most, mostanság? Mármint, hogy sportriporterként? Sportriporterként, igen. Nézd, én a Spiller TV-nél dolgozom, egy most már ez a 6. szezon, és ugye Premier League meccseket közvetítünk, úgyhogy igazából arra készülök, hogy már nézegetem az új szezonnal kapcsolatban az igazolásokat, illetve ugye a Spiller az idéntől adja a Nemzetek Ligáját, tehát nagyon sok válogatott meccsünk is lesz, és ez azt jelenti, hogy nagyon sűrű menetrendünk lesz egészen a novemberi világbajnokságig, úgyhogy most igazából arra készülök, egy kicsit feltöltődjek, hogy aztán legyen erre energiám. Az a helyzet, hogy szakmai ambícióim ilyen értelemben már ennél feljebb nem nagyon vannak. Úgy gondolom, hogy én most a helyemen vagyok. Nem hiszem, hogy ennél nekem több még lesz, vagy lesz, lehet. És azt szeretném, hogy ezt ameddig lehet a megfelelő számomra elfogadható színvonalon tudjam művelni. Történjék, így nincs kétségem felőle, hogy így lesz. Ákos, köszönöm szépen, hogy megtiszteltél. Én bennünket. Köszönöm a lehetőséget. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetéseket látták, vendégem Somos Ákos volt. Köszönöm figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk. Viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.